Adj békét, Uram! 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 Az igaz ember útja olyan, mint a hajnal kirkadása, amely egyre világosabb, mint fényes nappal emlet. A gonoszok útja olyan, mint a sötét éjszaka. Maguk sem tudják, miben botlanak meg. Fiam, figyelj szavaimra, nyisd ki füledet a beszédre. Nem csak mások, a misszionáriusok, a papok, a szerzetesekkel, a püspökökkel és a tanítókkal, a papakkal erkölcsi megújulásra vezeti a társadalmat, hanem családjában és egész környezetében maga is meglát lényeg. A magyarság befogadó képességét, toleranciáját pedig jól mutatja, hogy otthonra lelhettek itt kabarok és vesenyők, szlávok, kunok és jászok egyaránt. Más népek nyelvét, kultúráját értéknek tartva maradhatott fel Csongrád vagy Nógrád várának szláv elnevezése is. Áldjon van Mária, sos
kiváltó kérdés. De mindenféleképpen ahhoz, hogy a hely hon legyen, elengedhetetlen, hogy képesek legyünk önmagunkat definiálni. Képesek legyünk arra, hogy kialakítsuk az önképünket, képesek legyünk arra, hogy megfogalmazzuk az akaratunkat, megfogalmazzuk a szándékunkat, hogy egymással ennek a szándéknak a megvalósítása érdekében megpróbáljunk szót érteni, megpróbáljuk az egymás iránti kapcsolatot bizalommal megtölteni, és közös erőfeszítéssé átalakítani. Ha erre képesek vagyunk, amikor erre képesek vagyunk, akkor a hely honná válhat. Ez ebben a pillanatban is a nemzeti érdek. Ez ebben a pillanatban is a nemzeti érdek origója. Ez ebben a pillanatban is az össznemzeti érdek origója, és ezen belül egy megkerülhetetlen mesdjepontja a vajdasági magyar nemzet érdekének is. És kérem Istennek áldását az Atyának, Fiúnak és a Szentlélek Istennek nevében. Amen.